Műsorunk hátralévő részében a magyar cigányzenében új stílus teremtő ifjú Járóka Sándor primásról láthatnak egy összeállítást, amelyet korábbi felvételekből készítettünk. Járóka egyéni stílusát, hegedűjátékát nem csak itthon, de világszerte elismerik. Szerzeményei a magyar cigányzene műfaját gazdagítják. Milyen emlékeid vannak édesapádról? Hát csak szép emlékeim vannak, és csodálatos. Az, hogy mindig jött, ment, akkor még ott volt az együttes, a Duna Művész Együttes vezető primásra volt, és az a sok utazás, az a sok búcsúzás, amíg el nem jött az az idő, hogy végre én is velem mehettem. Mi az, amit kaptál tőle? Hát, most nagyon nehéz lenne válaszolni. Tulajdonképpen úgy érzem, hogy mindent tőle kaptam. Felmerült, hogy te más leszel, mint primás? Soha. Te mit gondolsz ennek a műfajnak a jövőjéről? Nem, minden esetre nem szeretném szlogant azt mondani, hogy Leninhez hasonlítanám, hogy Lenin élt, Lenin él, Lenin élni fog. Én úgy gondolom, hogy a magyar nóta az valahol ez át fogja vészelni ezt az időszakot is, ami jelen pillanatban nem mondható a legjobbnak a magyar nótával kapcsolatban. Eléggé kritikus időszak ez, de gondolom, hogy át fogja érni. Nagyon sok mindent átért már a magyar. Miből gondolod? Te azt tapasztalod, hogy a fiatalok még ismerik a régi nótákat? Hát én úgy gondolom, hogy ha nem is a régi nótákat ismerik a fiatalok, hanem valahol tudod, mindig van egy visszatérés. Tehát mindenféle divatban megtaláltuk eddig azt a visszatérést. Az egész zenész társadalom erről a zenekarról beszélt, tehát ez a Járóka Sándor, ifjú Járóka Sándori zenekara, ami a magyar cigányzenének egy nagyon meghatározó zenekara, ugyanis a nagy öreg ászok után, tehát az öreg Járóka Sándor, az öreg Boros Lajos zenekara után ezt a fiatal zenekart mondták azt, hogy azt a szintet megütik. A magyar cigány zene, amiről most beszélünk, amit mi képviselünk, ez szoros része volt mindig a magyar kultúrának. Annyira hozzátartozott, hogy tulajdonképpen ez jelentette Magyarország volt egy profilját, az egyik részét Magyarországból az egész világon. Mikor hazajöttem, és végleg itthon maradtam, olyan óriási csalódás ért, és akkor nem tudtam, hogy mihez tudjon, egyetlen fegyverem van, a zene, és hát az, hogy nem csak zenét, hanem néha egy-két szöveg is kijön belőlem, ami a fájdalmam, az érzésvilágom, és egy magyar nótában megírtam ezt a szöveget, és azért szeretném elmondani ezt a szöveget, mert borzasztó nagy szükség van rá, hogy elmondjam. Így erről szól ez a nóta, mert minden magyar nóta egy megzenésített vers.
tulajdonképpen erről az egész, ezért csodálatos és ezért szép. A következőképpen kezdődik a dolog. Nem hallik a nóta a szép magyar pontban. Tehát nincsen, aki húzza, vagy nincs, aki húzassa. És akkor visszamentem Petőfire. Egy részében a nótának. Nem biztos, hogy ez. Húz rá cigány csak azért is, amint járt az ingyenért is, hogy szóljon a nóta, a szép magyar nóta. Így mulattak régen, szép Magyarországon, hogy estétől hajnalig húzták a cigányok. Hát mutassuk meg csak azért is, hogy belőlünk a magyar érzés nem hal ki azóta. Hadd szóljon a nóta. Mai műsorunk véget ért, megköszönöm figyelmüket. Jövő héten is várjuk Önöket a képernyők elé. Ásen Dévlészen, Ficcenátosz, viszontlátásra a jövő héten.